Készülés, és meg a másik az, hogy nem duett. Szép, de tök jó volt, most ne nézd már még Szilvia miattam, nem azért kezdtük el, csak így ezen ezt beszélgettük az elmúlt fél percben, hogy hú, de nehéz, kb. Ennyit mondtunk, ugye? Ennél többet nem nagyon sikerült. Ráadásul egy olyan dal, amit én hallanom, hogy szerintem tényleg nem hallottam még soha az életben duett, de miért? Akkor is kérdeztem, mert talán lehet, hogy csak a válaszra nem emlékszem. Hogy miért ez a dal? Közös kedvenc dolog, aztán úgy gondoltuk, hogy ez nem életetnénk. Jó, az teljesen jó. A következő tudom tanácsolni, mint színész, vagy mint színészvendég. Ez a duett, hogyha azt nézem, hogy miről szólt nekem, akkor filozófiai kérdéseket próbáltatok lesétálgatni. Igen ám, de jó, hogyha a megálláson kívül van valami fajta találkozási pont, és ezt én hiányoltam egy kicsit. Tehát azt, hogy a dalban a két különböző előadó hol találkozik, hogy hol van az, amikor nem külön váltan éneklünk duettet, paralel tükörben egymásnak, és lejárjuk a koreót A pontból B pontba és oda-vissza, mert az megvolt, azt tudtátok. De kellett volna egy viszonyos közös, egy olyan centrum, egy olyan helyzet, ahol azt érzem, hogy mind a ketten ugyanarra gondoltok, és nem külön-külön sétáljátok szét a dal. Ennek ellenére valóban ez egy nagyon nehéz munka. Ez egy Kovács Lati dal? Mondom, hogy Máté Péter, elnézést kérek, de klasszikusoktól választottatok. Úgyhogy a dalt én nagyon-nagyon szeretem, veletek énekeltem, dúdoltam, és hogyha ezt legközelebb is meghallgathatom egy másik koreográfiával, vagy egy másik fajta előadással, én itt leszek. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! És boldog születésnapot kívánok a Szilvinek! No, én mehetek a